Szülőként valószínűleg önök is észlelték már, hogy az online tanulás a 10-14 éves életkorban nem mindig a leghatékonyabb, főleg, hogyha a gyermek papíralapú feladatkitöltéses vizsgára készül fel. A központi gimnáziumi felvételi nem digitális, hanem kézzel írt válaszokat, koncentrációs jelenlétet és vizsgarutint igényel. A Podi Gyermekakadémia éppen ezért személyes jelenlétű, kiscsoportos kurzusokat tart, ahol a gyermekek valódi oktatótermi környezetben felvételi specialista szaktanárok segítségével készülnek fel. Legalább 10-12 alkalommal átélhetik a vizsgahelyzetet, hogy mire eljön az éles megmérettetés, már nem lesz ismeretlen a számukra. Mostantól januárig az írásbeli és szóbeli vizsgákra egyaránt segítjük a felkészülést. A Podit kurzusa már több mint 10 éve bizonyított. Rengeteg sikeres felvételizőt segített, és a szülők százai választották újra és újra. Ha gyermeke jövőre felvételizik, ez az előkészítő segít abban, hogy gyermeke magabiztosan, rutinnal induljon neki ennek a fontos vizsgának. Hamarosan indulunk Budán és Pesten a következő kurzussal. Ne maradjatok le!